közép-európai fókusz, az meg tulajdonképpen a Ludwigban az elejétől fogva benne volt. Tehát az a gesztus a Péter Ludwig részéről, hogy egy ilyen nemzetközi kontextusnak a reprezentatív gyűjteményét ő adományként ideadta Magyarországnak. Abba az volt benne, hogy azt teremtsen egy közeget a hazai művészet megjelenítése köré, vagy mögé, vagy hogy egyből így relációba hozza. És ez a gondolat tulajdonképpen már a 90-es évek közepétől, ahogy elkezdett gyűjteni a gyűjtemény, a nérai gyűjteményezési politikájában is megjelent. Ez a szomszédországokkal való intenzívebb együttműködés, ahogy a román, ahogy a lengyel művészet megjelent, az vitathatatlanul a nérainak az érdeme, hogy ezt a nemzetközi összefüggést leszűkítette és manifesztítette, hogy ezt egy ilyen közép-európai összefüggésbe kell megjeleníteni. Úgyhogy ez tulajdonképpen már meg volt alapozva, ez a vonatkozás, és hát ez ennek a lokális kötődésnek, vagy beágyazottságnak egy nagyobb léptékű, és tulajdonképpen a nemzetközi dimenzió szempontjából sokkal izgalmasabb és relevánsabb kitágítása, mert azért azt gondolom, hogy egy tágabb összefüggésrendszerben ez mégiscsak nem nemzeti teljesítményeként, nem egyes országok kortárs művészeti teljesítményeként értelmeződik, hanem egy tágabb régióban. És hát ez a felvetésem, hogyha lehetek ilyen szerénytelen, úgy tűnik, hogy vissza is igazolódott. Most már azért úgy megindultak ezek a folyamatok, amik így látják ezt a régiót, és így is értelmeződik, így interpretálódik a globális diskurzusokban. Azt gondolom, hogy kortárs művészetet gyűjteni az egy nagyon komoly teoretikus kihívás abból a szempontból, hogy meg kell határozni, hogy mit és miért. Mert azon kívül a néhány enciklopédikus gyűjteményen kívül, ami a MoMA, a Tét, meg a Pompidou, gyakorlatilag nincsen más intézmény, aminek meg lenne erre a kapacitása. Mind anyagi, mind intellektuális vagy szakmai kapacitása, hogy ezt legitim módon megtegye. Ehhez képest az a több ezernyi kortárs művészeti múzeum, az mind azzal a problémával küzd, hogy akkor hogy határolja le a gyűjtési fókuszát, a gyűjtési körét. Hogy mi az a speciális, az az egyedi, az az egyszeri, ami csak ott, abba a városba, abba az épületbe látható, és az miről szól. Tehát ebbe a mezőnybe, ezeken a nagyokon kívül szerintem az összesnek iszonyatos vérrel és verejtékkel ki kell küzdeni az identitását. Minden pozíció megkérdőjelezhető, de valamit mégiscsak választani kell. És én azt gondolom, hogy a Ludwig Múzeumnak az a nem túl hosszú 23 éves története, az eléggé egyértelműen meghatározza ezt a választ és azt a pozíciót, ahonnan neki ezt a globális történetet nézni kell, és amit a gyűjteményébe neki össze kell gyűjteni és fel kell mutatni. És szerintem ez egy ilyen topográfiai vagy geopolitikai régióra kiterjedő hangsúly, fókusz, másrészt pedig időben, az pedig a 60-as évektől, mint ahogy ez szintén az alapítástól kezdve egyértelmű. És ez az időbeli keret és ez a térbeli keret szerintem ez nagyon egyértelműen definiálja. Másrészt pedig ez egy olyan unikális helyzetet jelent ebbe az egész régióba, ami nincsen nagyon más gyűjteménynek. És ez a másik olyan mozzanat, ami szerintem ezt nagyon indokoltá teszi, hogy ez legyen a fókusz, és hogy ez az intézmény itt Budapesten így identifikálja magát. Mert nincs
nincs itt se a régióban, hát a régión kívül meg aztán egyáltalán nincs, tehát föl sem merül a lehetősége, hogy közép-európai művészet ilyen nagy számban legyen együtt akár egy nyugat-európai, akár amerikai, akár nem tudom én, katari gyűjteményben. Szóval, hogy ez csak itt van, és itt még lehetne éppen mondjuk Belgrádba, vagy Zágrábba, vagy Varsóba, de történelmi okoknál fogva a Ludwig azt a globális kontextust, a 60-as évektől kezdve a pop-artot és a hiperrealizmust és a 80-as évek német festészetét, azt Budapestre adta. És ez olyan előnyt jelent, és olyan helyzetet teremt, ami sehol máshol nincsen. És ezt kell szerintem ennek a múzeumnak kiaknáznia, hasznosítani, és ebből kell felépíteni a saját identitását. Én azt gondolom, hogy ezen nagyon keményen kell dolgozni, és ezt nagyon határozottan és konzekvensen kell képviselni, hogy ez kívülről valóban távolról is jól látható legyen. Mi ezt elkezdtük, ezt már a Néra is elkezdte, és én azt gondolom, hogy nagyon komoly lépéseket tettünk ebbe az irányba, de ez csak akkor válik valóban kívülről is azonosíthatóvá, hogyha ez egy hosszú időtávon keresztül konzekvensen történik, és valóban olyan művek kerülnek be, amik idővel bebizonyítják a jelentőségüket ebben a tér- és idődimenzióban. És én úgy gondolom, hogy sikerült néhány ilyen művet a gyűjtemény számára megszereznünk, és hogy látom, hogy azok az elmozdulások, amik történtek itt a tágabb régió múzeumaiban, és azok az elmozdulások, amik a nyugat-európai vagy az euróatlanti múzeumokban történtek, azok ezt mind visszaigazolják és egyértelműsítik, hogy ez valóban így lehet egy tágabb perspektívában nézni. Tehát az, ahogy most a Tét tavaly megalapította valóban azt a vásárlási bizottságot, ami kifejezetten a volt szovjet országaira, meg a volt szovjet köztársaságokra vonatkozik, az egy teljesen nyilvánvaló lépése ennek a gondolkodásmódnak, meg ennek a figyelemnek, ami már a 2000-es évek második felébe megmutatta az első jeleit, vagy már ennek nyilvánvaló jelei voltak, hogy egy ilyen lépés az be fog következni. Csak nem lehetett tudni akkor még, hogy ez valóban milyen gyorsan, de hát ez végül is az 5 év alatt bekövetkezett. És szerintem igazán most került kulcspozícióba a Ludwig, és egy olyan szituációba a Ludwig, ahol eldől, hogy meg tudja tartani ezt a pozícióját, vagy sem. Akár Bukaresthez, akár Varsóhoz, akár Ljubljanához vagy Zágrábhoz viszonyítva. Hogyha ezt így tudja folytatni, és ezt nagyon egyértelműen tudja reprezentálni, ezt az elköteleződését, és szakmailag legitimé tenni kutatásokkal, kiadványokkal, olyan jelentőségű kiállításokkal, amik ezt a pozíciót növelik, akkor jó irányba megy. Hogyha ezt nem tudja, akkor egy elszalasztott lehetőség lesz az a dolog.